Üdvözlök mindenkit, a mai videó témája kényszeres dolgok, amiket a borderline csinál. A borderline személyiségzavarban szenvedők, tehát gyakran nagyon obszesszívek lehetnek, kényszeresek, különösen azzal a személlyel szemben, akit a kedvenc személyüknek neveznek, azonban ez nem az egyetlen terület, ahol kényszeres viselkedés megnyilvánulhat náluk. Menjünk az elsőre, a szerelem. A borderline személyiségzavarban szenvedők nagyon gyorsan, nagyon mélyen esnek szerelembe, tehát azt lehet mondani, hogy szinte azonnal egy nagyon erős kötődést éreznek a partnerük iránt. Ez a kötődés, ez egyfajta szerelmi drog élményéhez hasonlítható, ahol az érzelmi és a fizikai vágyak azok nagyon intenzíven felerősödnek bennük, tehát eleinte a kapcsolat számukra az biztonságérzetet, boldogságot ad, tehát ilyenkor azt érzik, mintha megtalálták volna a másik felüket, a lelki társukat. A borderline-ok ilyenkor minden idejüket, minden energiájukat a másik személy felé fordítja, hogy teljes mértékben kielégítse a partnere igényeit, azonban a hormonoknak az elcsendesedésével a félelmek és a szorongás az, ami előtérben lép, és ezek pedig destabilizálják a kapcsolatot. Elkezdenek hibákat találni a másikban, és ezek miatt váltakozó érzelmeken esnek át, tehát az egyik pillanatban szeretik a partnerüket, a másik pillanatban pedig mennek a másik végletbe, ott már gyűlölik a partnerüket, tehát ez a szélsőséges érzelmi hullámzás pedig végül sok esetben a kapcsolat végét eredményezi. A terapeuták szerint ez nem szándékos játszma egy borderline-nál, hanem a személyiségzavar intenzív, kontrollálhatatlan érzelmeinek a következménye. Menjünk a kettesre, obszesszív visszaemlékezés. Azok a személyek, akik borderline személyiségzavarban szenvednek, és úgy érzik, hogy valaki kerüli őket, vagy nem válaszol valamire nekik időben, akkor azonnal elkezdik visszaidézni a közelmúlt minden egyes interakcióját. Tehát órákat, napokat vagy heteket töltenek el azzal, hogy újra és újra átgondolják minden egyes szavukat, minden egyes üzenetüket, hogy megtalálják, hogy mi az, amit elrontottak, mert abban biztosak, hogy valamit ők itt elrontottak. Tehát ez az obszesszív gondolkodás, ez megakadályozza őket abban, hogy elhiggyék, hogy nincsen semmi probléma. Még ha a másik fél megnyugtatja is őket, továbbra is kételkednek, és megrögzötten próbálnak helyrehozni bármit, amit rosszul mondtak vagy tettek. A viselkedés náluk ez addig tart, amíg valami konkrét hibát nem találnak, ami szerintük a probléma forrása lehetett. Ez az állandó önmarcangolás és bizonytalanság nagyon kimerítő, mind az érintett személy, mind pedig a környezete számára. Menjünk a hármasra. Obszesszív, negatív értelmezés. Ha egy borderline megsértődik valamin, akkor hajlamos rögtön katasztrofizálni, tehát a lehető legrosszabb szándékot tulajdonítani a másik félnek, tehát ilyenkor kényszeresen gondolkodnak azon, amit mondtak, vagy amit tettek, és ezeknek a tetteknek a lehető legrosszabb értelmezését veszik alapul. Ezt követően pedig elkezdik vádolni, támadni a másikat, és nem hajlandóak elfogadni más magyarázatokat, más nézőpontokat. Ez a kényszeres gondolkodás, ez addig tart náluk, amíg képesek valamennyire megnyugodni és objektívebben látni a dolgokat, ami néha elég sok időt vehet igénybe, akár napokat is. Tehát a borderline személyiségzavarban szenvedők számára ezek az epizódok, ezek nagyon valóságosnak tűnnek, és nagyon nehéz számukra elfogadni azt, hogy az érzéseik és a gondolataik, azok nem mindig tükrözik a valóságot, ez a viselkedés pedig gyakran vezet konfliktusokhoz, félreértésekhez a kapcsolataikban. Menjünk a következőre. Obszesszív bocsánatkérés. Borderline-ok gyakran túlzottan is bocsánatot kérnek, még akkor is, amikor a másik fél már régen elfogadta ezt a bocsánatkérést, tehát az állandó bűntudat és szégyenérzet miatt egyszerűen nem tudnak megnyugodni, amíg ezek az érzések el nem múlnak. Ez a viselkedés, ez pedig nagyon fárasztó, mind az érintett személy, mind pedig a környezete számára. A borderline-ok gyakran bocsánatot kérnek a bocsánatkérésükért is, és ez a körforgás ez addig tart, amíg az érzelmi feszültségük az le nem csillapodik.
Ez a viselkedés ez gyakran okoz frusztrációt a másik fél számára is, aki már régen megbocsátott, de még mindig hallgatja ezeket a folyamatos bocsánatkéréseket. Az állandó bocsánatkérés mögött mélyen gyökerező bizonytalanság és önértékelési problémák állnak, a személyiségzavarok kezelése az mindig pszichoterápiás módszerekkel történik. Menjünk a következőre. Kedvenc személy. A kedvenc személy egy borderline-nál az lehet romantikus partner, lehet barát, de lehet a terapeutája is. Tehát a borderline-ok azok állandóan gondolnak ezekre a személyekre, és minden lehetséges módon próbálnak kapcsolatba lépni velük. Ez magában foglalja a folyamatos hívogatásokat, üzeneteket, e-maileket, de akár a közösségi médián való bekövetést is, tehát az érintettek azok gyakran átveszik a kedvenc személyük személyiségjegyeit, szokásait, hogy még jobban kapcsolódjanak hozzájuk. Ez az obszesszió, ez végül túlzott és folytogató lehet a másik fél számára, aki idővel úgy érezheti, hogy hát nem marad személyes tér vagy szabadság. Ez az obszesszív figyelem és féltékenység gyakran vezet konfliktusokhoz, hogy a borderline személyiségzavarban szenvedők próbálják megakadályozni, hogy a kedvenc személyük az másokkal is kapcsolatba lépjen, nagyon féltékenyek és kisajátítóak tudnak lenni. Menjünk a következőre. Kérdezgetés. Ha a borderline azt érzi, hogy valaki rossz hangulatban van, akkor folyamatosan kérdezgeti ezt az adott személyt, hogy hát mi a baj. Még ha a másik fél meg is nyugtatja őket, hogy hát az ég a világon nincs semmiféle baj, nincs semmiféle probléma, hát továbbra is kérdezgetnek addig, amíg végül a másik fél már valóban nagyon frusztrált, dühös lesz ennek hatására. Ez a viselkedés az érintettek számára az állandó bizonytalanság és szorongásnak a megnyilvánulása, tehát állandóan szoronganak, hatalmas félelmük van a borderline-oknak, hogyha a szerelmi partnerükkel most épp jó minden, tehát sinem van a kapcsolat, akkor hát biztos valami nagyon rossz fog történni, meg fog halni, megbetegszik, stb. Tehát az állandó kérdezgetés és ebből kialakuló konfliktusok azok félreértésekhez vezetnek a kapcsolataikban. A másik fél az végül már nagyon frusztráltá válik, és úgy érzi, hogy egyszerűen nem tudja megnyugtatni, vagy kielégíteni a borderline igényeit. Ez a helyzet, ez mindkét fél számára rendkívül kimerítő és frusztráló, bár az okok mások. Menjünk a következőre. Obszesszív előkészületek társasági eseményekre, amikor a borderline-ok hát valamiféle társasági eseményre készülnek, akkor rendkívül izgatottak. De aztán obszesszíven, tehát kényszeresen aggódnak, hogy mit fognak majd mondani, mit fognak viselni ezen az eseményen, és hogy majd mások hogyan fognak vélekedni, mit fognak gondolni róluk. Tehát az önbizalomhiány és a bizonytalanság miatt tehát elkezdenek túlzottan aggódni a megjelenésük, a viselkedésük miatt. Tehát megfigyelhető ilyenkor náluk, hogy ők tényleg aztán nagyon hosszú órákat töltenek el a tükör előtt, sminkeléssel, ruhaváltogatással, tehát már felpróbálnak 20 különféle szettet, és míg sokszor végül már annyira szorongóvá válnak, annyira felerősödik ez bennük, hogy aztán lemondják az egész részvételt erről az eseményről. Tehát ez az állandó aggódás és önmarcangolás, ez nagyon kimerítő lehet, és hát gyakran vezet elszigeteltséghez, magányhoz. Az érintettek gyakran érzik ilyenkor magukat nagyon csalódottnak, szégyenkezve, amiért nem tudtak részt venni ezen az eseményen, és ez tovább súlyosbíthatja az önértékelési problémáikat. Menjünk a következőre, obszesszív vásárlás. Ha borderline-ok valamit szeretnének megvenni, vagy valamit meg szeretnének tenni, akkor nem tudnak másra gondolni, amíg meg nem szerzik, vagy meg nem teszik ezt az adott dolgot. Ez az obszesszió, ez pedig gyakran vezet impulzív vásárlásokhoz, vagy cselekedetekhez, még akkor is, ha tudják, hogy ezt nem engedhetik meg maguknak, vagy hogy amit szeretnének megtenni, az nem éppen helyes. Az impulzív cselekedetek után pedig intenzív bűntudatot éreznek, de egyúttal megkönnyebbülést is, mert legalább már nem kell tovább gondolkodniuk ezen.
Ez az obszesszív viselkedés gyakran okoz nekik anyagi problémákat és konfliktusokat a kapcsolataikban, az állandó impulzivitás és a kontrollálhatatlan vágyak miatt. Az érintettek gyakran érzik magukat nagyon tehetetlennek, frusztráltnak. A terapeuták szerint ez a viselkedés a belső érzelmi feszültségek és a bizonytalanságok kompenzációs mechanizmusaként jelenik meg. A borderline-ok többnyire borzalmasan bánnak a pénzzel. Menjünk a következőre. Obszesszív tökéletességre való törekvés. A borderline személyiségzavarban szenvedők folyamatosan azon rágódnak, hogy hát jobban is csinálhatták volna a dolgokat, még akkor is, ha valamit tulajdonképpen tökéletesen csináltak, megkérdőjelezik, hogy ez így biztos elég jó-e. Az önértékelésük az gyakran mások véleményétől függ, és mások elismerésétől, és ha ezt nem kapják meg, akkor az egyszerűen azonnal elkezdenek kételkedni önmagukban, tehát mindent fekete-fehéren látnak. Ha nem tökéletes valami, hát akkor természetesen csak a másik véglet lehet, ha teljesen rossz. Ez a gondolkodásmód pedig gyakran vezet náluk kimerültséghez, frusztrációhoz, mivel soha nem érzik magukat elégedetnek a saját teljesítményükkel. Az obszesszív tökéletességre törekvés miatt az érintettek azok gyakran halogatják a feladatokat, mert félnek attól, hogy nem tudják tökéletesen végrehajtani őket. És akkor itt még van egy utolsó, ez pedig az öntudatos obszessziók. Borderline-ok azok gyakran obszesszíven foglalkoznak a saját belső élményeikkel, miért érzik azt, amit éreznek, miért olyanok, amilyenek, miért vannak egyáltalán a Földön, mi az élet értelme. Tehát állandóan filozofálnak. Tehát ez az állandó önvizsgálat kimerítő és frusztráló lehet számukra, mivel gyakran érzik úgy, hogy soha nem találják meg a válaszokat. A borderline-ok gyakran érzik magukat önzőnek, már narcisztikusnak, mert annyira sokat foglalkoznak önmagukkal, ami tovább növeli a bűntudatukat és a szégyenérzetüket. Ez a viselkedés náluk gyakran vezethet elszigeteltséghez, magányhoz, mivel az érintettek nem tudják megosztani ezeket az érzéseiket másokkal, tehát ők úgy gondolják, hogy senki sem érti meg őket igazán, mélyen. Az állandó öntudatos obszesszió gyakran okoz nekik még felerősödő, még erősebb szorongás, depressziót, és hosszú távon természetesen negatívan befolyásolja a mentális egészségüket. Az önvizsgálat, mondhatni, hogy mértéktelen gyakorlása náluk gyakran vezet érzelmi kimerültséghez és frusztrációhoz, mivel az érintettek nem tudják elengedni a belső küzdelmeiket, ezért kiemelten fontos nekik a pszichoterápia. A borderline-oknak sok jól működő pszichoterápiás kezelések állnak rendelkezésre napjainkban, így a pszichoterápiával ők is közelebb kerülhetnek önmagukhoz, meg tudják érteni a saját viselkedéseiket, a reakcióikat bizonyos dolgokra. Ennyit mára, ha informatívnak találtad, akkor nyomj egy lájkot, csatornámra pedig nagyon sok videó van már feltöltve, több mint 300, lehet, hogy valamelyik kérdésedre megtalálod a választ, nézz szét, én köszönöm a figyelmet.